Legyen sötét, aludjon el a pompa a tarkuló tavaszi páholyokba. Te tarka kép, te kikeleti álom, borulj el a derengő félhomályon, minthogyha jő a hamvas alkonyat, s elszürkíti a fényes parkokat. A szellem óra ez. A néma csendben a fátlas istennő körünkberebben, fehér köpenybe húros, hosszú lanttal, leszáll az éjbe lépegetve, halkal, és hangot üt a rezgő lelkeken, félig csak álom, félig sejtelem. Halljátok-e, minthogyha este tűznél, magadba rogyva, álmodozva ülnél, és hallanád a szellők fuvoláit, míg a panasz dalos ütemre válik, s ajkadra rebben egy szelíd mosoly, és dalt hallasz, pedig csak álmodol. Csak álmodol. S álmodban újra látod a tűnt szerelmet, a tűnt ifjúságot, hallod Schubert zenéjét, ezt a lírát, amin a válás fájó kínja sír át, s arcodba sajgó édes búfúval, sóhajba tördelt fáradt hattyúdal. Halljátok-e? A nyugtalan húrokban valami kél, a hangszer összedobban, holt óriások örök szenvedélye, harsogva, sírva költözik beléje. Örök derű, csapongó szenvedély, királyi nyugalom, Mozart beszél. S halljátok ott, hogy tornyosul kavargva a lázadó hangok pogány viharja, a trombiták kövér aranyló torkán, egekbe zengő Beethoveni orkán, az arcokon tűz, isteni harag, és az egész egy álom álma csak. Itt köd, ború, fenséges zenelárma, norvég mezőkön jégtömbök roppanása, és a sötétlő tompa csendben által egy véres szívdobog szomorú vágyjal. Halljátok-e, mit súg az éjszaka? Ez a ködön kesergő grieg dala. De csend, ne hangozzék még rezzenése. Legyen ez a királyok érkezése, akik előtt térdeplő áhítatban hódol a nép, a porba rogyva, halkan. Jön a zene. Ébrednek a húrok. Szegény herold, én is elnémulok.